Szép jó estét kívánok a tisztelt publikumnak! Örömmel látom, olyan szép száma megjelentek kentek. Ezen a mai előadáson. Ezt milyen szépen ki vagyunk pucolkodva. De nem akarnék rögvest az elején elkavarodni a témától. Engem azért avanzsáltak most ide előre, hogy bevezessem önöknek a most következő komédiát, és jó szórakozást kívánjak! Lesz itt kérem mindenféle kacagtató bonyodalom, mulattató jelenet, de én szerintem önöknek nincs más dolga, mint dőljenek nyugodtan hátra, és fordítsák a figyelmüket emő előadás felé. Aztán, hogyha közben, véletlenül ne talántán, valamelyik szereplőben ráismerni vélnek mondjuk a szomszédjukra, vagy az alsómonostori anyósukra, vagy esetleg maga magukra, na, az tisztán a véletlen műve lesz. Viszont, ha a kacagtató felszín alatt találnak valami mélyebb mondani valót is, az egyáltalán nem a véletlen műve lesz. Mindenki a helyére! Kezdhetjük! Boriskám, gyorsabban haladjunk a takarítással. Tudod, milyen igényes a gazdáné. Különben is már késésben vagyunk. Na és, nem az én lakodalmam lősz. Az enyém sosé lősz. Halkabban, hát nem látod, hogy alszik a gazda? Ugyan érdekel is engem. Igazán főkehetne már nő is, ha már itt férhöz megy a lánya. No, még igaz is, én mire való ember az? Hogy te nem így gondolod, Mariskám? Van ám nekem szövöm. Jó ember az, no? Hát, lehet, hogy te ezt jobban tudod, sokkal jobban, mint én. Kedves! Becsületes! Figyelmes! Nem tehető róla, hogy ilyen rosszul nősült. De hát tudod, tojigás a tojigással, szekeres a szekeressel. Rájött ő már, hogy rosszul húz a szekere? Inkább tolná a tojigát. De most már késő. A tojigát? Azt no. Hát, nem nézem én ki ebből, hogy tud ez még tolni. Akárcsak tojigát is ez a köszvényes. Köszvényes? Ó, tudod? A gazdáné szekere meg úgy is megy magától. Rendes ember a gazda. De hát egy ilyen feleség mellett. Nem tudom, mit csinálsz. Én se kelnék ki az ágy. Csinál a lánya esküvőjén? Egy vacak! Értéktelen tűt keres! Ó, mit is mondok? Egy hegyes! Fényes! Tündökletes! Szép, egyenes acéltűt keres!
bizvást ebbe is a lakodalomba. Sőt, épp ilyen ruha való a lakodalomba. Mert ott úgy sincs se eső, se hideg, se olyan munka, amitől nyűvödne a drága holmi. De hát most, a lányunk esküvőjén, amikor a köntös is beszél, hát hogy majd rangunknak s vagyonunknak megfelelően kezeljenek bennünket. Rangunknak, vagyonunknak, inkább adna egy normális nadrágot a gazdára. Hát megérdemli, nem? Ínyede fölvarták a szádat, te Maris! Föl, hát! Tűrtem, ameddig tűrhettem, de most már elég volt. Megmondom én kettőnk helyett is. Kettőnk? Kettőnk, no! Boriskámnak meg még úgy sincs meg a tapasztalatja az efféle beszédhez. Én meg már! Elég régóta koptatom itt a szeprűnyát ahhoz, hogy szólhassak. Úgy se tennék ki a szűrömet. Nélkülem még a fakanalát se tudja, hogy hova tette. A fakanalat, mi? Fakanalat. Hagacs? Na, ugye mondtam, hogy mindent jobban tudok én ebbe a házba. Fölvarrom én rá addig mindet a foltot. Na és az a fényes, ékes tűje megvan-e már? Jaj, hát a tű! Hapsz, ezt tűztem egyszer ide is. Vagy ide tettem. Jaj! Mit kereső, fiam? Jaj, mama, még maga is, hát nincs elég bajom. Még ütte a vajon? Oda ne üljön, hát különben is hogy néz ki, hát mindjárt esküszik az unokája. Na ez a beszéd! Hát tudtam én, hogy talpik férfi! Hogy a térdénél jöjjön ki a lába, az tovább rongálja. Hadd szállok már belé. Ebben nem, addig még meg nem foldjuk. Fold, hát végre fold. Hát fódom, mihelyt meg lesz a tűm. Az a jó leánykori tűm. Hát karácsonykor még itt volt. Vagy itt. Most húsvétkor tűztem a szent képhez. Valamikor oda tűztem. Vagy ide. Nincs másik tűz a házban. Minek? Csak az egy van. Hát keressétek már ti is. Hát mit csináltok itt ilyen báván? Keressük. Na, hova így?